először is kezdjük tán a legfelsőbb szinten, itt ilyen finom bora errefelé senkinek sincsen. Messzeföldön híres a nyárlőrinci jóbor, ki ebből iszik, az biztos eléri a mámor. Beköszöntött az ősz sok esővel, sok széllel, összejöttünk felvonulni, hogy ne legyünk széllyel. A nap tüze ontotta a szőlőkre a meleget, mérnek is cukorfokból a szőlős gazdák eleget. Idén bizony sokat szállt a bor a levegőben, ha nem esett az eső, ha véletlen esett, az volt a csoda. Jutott azért öröm és boldogság, zigalom az idei falunapon, összejött a sokadalom. Volt zene, volt bugi és ruki, itt mulatott velünk a jó öreg bikini. Dicséretes ötös illeti a falut, mivel a lakosság háromnegyede a választáskor nem aludt. A magas részvétel azt mutatja elő, mennyire fontos Nyárlőrincen a közös jövő. Örömmel közöljük a szomjas táborral, hogy nincsen semmi baj az idei borral. Jól érett a szőlő, és van elég hordó, jöhet hát a sasla, a rizling és oportó. A mai nap legyen jó kedvünktől kedves, torkunk pedig az új bortól nedves. Ha apáink látnák a szüreti tábort, felállítanának néhány öreg sátort. Kocsi elé fognák a pompás lovakat, amilyenekből ma nagyon ritkán akad.